csirkemell a világ egyik legszárazabb húsa. Ha csak rosszul készítjük el, hogy lehet száraz húsból szaftbombát csinálni? Kipróbáltam 7 különböző módszert, melyeket rangsorolok is a videó során, de a végén csak egy nyerhet. Kezdjük az alapokkal. Sima serpenyő. Ez a klasszik. Előmelegített serpenyő, só, bors, egy kis olaj és sül. Nagyon fontos, hogy ne süssük azonnal, miután kivettük a hűtőből, hanem várjuk legalább fél órát, hogy ne legyen akkora hőmérsékletkülönbség a serpenyő és a csirkemell között. Így egyenletesebben fog sülni a csirkemell. Ha ez megvan, előmelegített serpenyő közepes lángon, olaj be, csirkemell be. Megpirítjuk szépen, mint ahogy szívesen megpirítanék néhány ember. Ameddig sül a csirkemell, addig elmondom gyorsan, hogy van az a tévhit, hogy engedjük, amíg levet enged a csirkemell, és főzzük el ezt a levet, amíg eltűnik. Ez az értékes szaft, ami kifől ilyenkor, ekkor lesz gumis, száraz, sivatagszerű a csirkemell. Évek óta nem készítettem így, úgyhogy igazából kíváncsi vagyok, hogy milyen a végeredmény. Nem lett rossz. Ahhoz képest, hogyha elmentek egy átlag étterembe, szerintem még ez is jobb annál. De nem azért jöttünk ma, hogy ehető csirkemellet csináljunk, úgyhogy nézzük meg, hogy mi vár ránk még. Serpenyő, C kategória. Papíron az airfryer tökéletes. Egy kis olaj, só, bors, és már sül is a csirkemell. Az airfryer kiváló, hogyha gyorsan, megbízhatóan és egészségesebben akarok elkészíteni olyan ételeket, mint a hasábburgonya, rántott hús, vagy éppen zsírosabb húsokat és halakat, mint a lazac vagy a hasalja. De A csirkemell egy száraz hús, így sokkal könnyebb túlsütni. A felénél megfordítottam, viszont így is látszik, hogy nem lett igazi barnulás a csirkemellen, így az a jó kis mély aroma nem fog érződni majd a csirkemellen, sajnos. Nem sütöttem soha még airfryerben csirkemellet, úgyhogy igazából nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. egyébként ez se lett rossz. Teljesen ehető, Nincs vele semmi baj, de hát kifőzdés. És ma nem ezért jöttünk, úgyhogy nézzük meg, hogy mi vár ránk még. Airfryer, T. Itt egy kicsit csalni fogok, mert ecetet is használtam, ez denaturálja a hús szerkezetét, így szaftosabb lehet a csirkemellünk. Ilyenkor elég lehet 30 perc, max. 1 óra is. Itt az eljárás ugyanaz. Pihentetem szobahőmérsékleten, majd forró serpenyőben 69 fokig, pihentetem, amíg eléri a 74 fokot, és... marinált csirkemell, ugye a klasszik az 30 perctől 24 óráig, vagy akár 48 óráig. Ugye ez egy kicsit máshogy sült meg, tehát látni, hogy lettek rajta a égett, kicsit fekete részek. Ki hogy szereti, de nézzük meg, hogy mit tud ez a csirkemell. Azt mondom, hogy ettem már jobb étteremben ilyen csirkemellet. Nem érezni rajta az ecetet, tehát lehetett látni, hogy kicsit szálasabb lett ez a hús, ugyanakkor mégis több szaftot tudott megtartani, és ugye ez a denaturáció miatt lehetséges, de azt mondom, hogy tudunk ettől jobbat is. Marinálás, B+ kategória. Vajon melyik fog nyerni? Mennyire működik jól a húspuhító? Sous vide vagy sous vide? Száraz pácolás lehet a tuti megoldás? Vagy a fajjal feltöltött csirke lehet a nyerő? De előtte. Iratkozzatok fel! Tényleg ennyire egyszerű lenne? Csak só. És más semmi. Tehát igen, tényleg ennyi. Besózom a csirkemellet és várok 24 órát. Kiveszem a hűtőből, végül bors, majd várok fél órát. Ameddig sül, elmagyarázom, hogy miért működik ez. A só denaturálja a hús fehérjeit, megváltozik a szerkezetük, illetve a só nedvességet köt meg, így jobb lesz a kérge is a húsnak. Hallhatjátok is a reakciómat, miközben sütöttem. Wow! Igen, tehát láthattuk a felvételen, hogy gyönyörűen megbarnult. Talán az egyetlen hátránya eddig ennek a metódusnak, hogy sokáig tart, tehát legalább 24 órán keresztül a hűtőben kell tartani a csirkemellet, hogyha kicsit gyorsabban akarjuk. A csirkemellünket akkor ne ezt válasszuk feltétlen, de nézzük meg, hogy működik. Van kis harapása, de nagyon szaftos, gyönyörűen néz ki, és egyszerűen hihetetlen, hogy csak só. Ez a sóság is egészen a közepéig hatolt a húsnak. Azt mondom, hogy eddig messze ez a legjobb.
száraz pácolás meglepő módon, de A+ kategória. A húspuhító természetes enzimeket használ, mint a papain a papajából, vagy a bromelain az ananászból. Én amit találtam, az papain tartalmaz, viszont egy kicsit ez is csalás, mert ahogy elolvastam az összetevőket, mononátrium glutamátot tartalmaz, ami az egyik legismertebb ízfokozó. A húspuhítót max. 2 óráig hagyjuk a húson, különben túlpuhíthatja a húsunkat. Jó kis paradoxon, mi? Én 1 órát hagytam a húson, utána megsütöttem. Már ismeritek. Olaj 69 fok, majd 74-ig pihen. Egyébként más-más országokban előszeretettel használnak többek közt ananászt, papaját vagy kivit húspuhítóként, így ha nincs kéznél húspuhítósó, ezek is működhetnek, bár nyilván kisebb lesz az effektusa. Nem barnult olyan szépen a csirkemell, mint mondjuk a szárazpásznál, de ahogy vágtam fel, sokkal szaftosabbnak tűnt, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz, nézzük is meg. Kicsit vegyes érzéseim vannak, jó a csirkemell, nagyon szaftos a belseje, van 2 negatívum, van egy pici ilyen természetellenes íze. Másik, hogy a belseje nagyjából a 2/3 nagyon szaftos, viszont a legszéle a csirkemellnek már nem lett olyan szaftos, ott úgy érződik, hogy kicsit ilyen szárazabb, tehát nem teljesen egységes, mint mondjuk a szárazpásznál. Egyébként nagyon egyszerű, a használata fél óra, max. 2 óra igazából semmi. Olcsó is, olcsó alternatíva, de én azt mondom, hogy nem fogok húspuhítót használni a jövőben. Húspuhító. Ismert módszer a Michelin-csillagos szakácsok körékben, de valljuk be, hogy ők vajjal álmodnak, vajjal fekszenek le és vajjal kelnek. Én ahhoz, hogy feltöltsem vajjal a csirkemellet, egy ISI szifont fogok használni. ISI, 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 igazából hallottam minden, hogy kell amúgy mondani, valaki mondja meg nekem, mert nem vagyok benne egyébként biztos, hogy kell mondani, tudom, hogy kell használni. Mi a helyes? ISI. Aki jobban ért hozzá, vagy aki az ISI-nél dolgozik, az mondja már meg nekem. Kikészítem a szifonom tartozékait, majd 30 g olvasztott vajat és 50 g csirkeleves alapot töltök bele, rácsavarom a tetejét, lezárom a nyílást, hogy ne szabaduljon ki belőle semmi gáz, majd feltöltöm dinitrogénoxiddal, ezután pedig jól felrázom. Végül eltávolítom az üres patront, és jöhet is a feltöltés. Beleszúrom a csirkemellbe, és látni is szépen, hogy felpumpálódik a vajjal. Szerintetek ez undi, vagy inkább incsiklandó? Írjátok meg kommentben. Na de nézzük. Közben kifolyt egy kicsi vaj a csirkemellből, ami kicsit megégett. Vajjal feltöltés. Ugye lehetett látni, hogy sütöttem meg, kicsit feketébb lett, mint a többi. Ez azért van, mert ahogy folyt ki belőle a vajnak a füstpontja sokkal alacsonyabb, mint az olajé, de ennek ellenére, hogy vágtam fel, brutál szaftosnak tűnt, jól nézett ki, nézzük meg, hogy milyen. És nehéz abba hagyni, nagyon szaftos csirkemell, nagyon jó, van egy hatalmas de. Ebbe a csirkemellbe 30 g vajat töltöttem, ami azt jelenti, hogy 270 kalóriával emelkedett meg a kalóriatartalma, ami nem egy elhanyagolható mennyiség. Nem a világ vége, ugyanakkor nagyon ízes, más volt, mint a többi textúrában, ízben is. Én azt mondom, hogy jó, megéri, de nem mondanám, hogy minden napra alkalmas a magas zsírtartalom miatt. Vajjal feltöltés, B kategória. Már csak egy maradt hátra, a sous vide. De vajon elviheti a fődíjat, vagy a szárazpác lesz a nyertes? Megy is. Aki nem ismerné, a sous vide az egy vízhevítő, ami nagyon egyenletesen hevíti és keringeti a vizet egy általunk megadott hőmérsékleten. Csirke mellett tekintve az egész J. Kenji Lopez Altnál kezdődik, aki ezt a metódust tesztelgette, és arra jutott, hogy akár 54 fokon is biztonságosan ehető a csirkemell. Mi? De nem azt mondtad eddig, hogy legalább 74 fokot el kell írni a csirkemellnek? Kérdezheted te, mint néző. De nem akkor, ha szuvidáljuk, de nézzük meg, hogy miért. Itt van ez a grafikon, újra köszönet az egy és egyetlen Kenjinek, aki azt írja, hogy 74 fokon azonnal elpusztul az összes szalmonella baktérium. 58 fokon 68,4 percig tart, ami azt jelenti, ennyivel tovább kell szuvidálnunk, miután eléri ezt a belső hőfokot. Így technikailag 54 fokon is pasztorizálódik a csirkemell, de itt túl nyers textúrája van. Az én kedvencem a 60 fok, de közkedvelt a 63 fok is. Mások közt pedig a 69. Na nézzük. Só, bors, levákumozom a csirkét egy vákumtasakban, majd vízbe merítem, rögzítem csipesszel, és várok. És várok. Várok,
és várok. Összesen, hát legalább 2 órát. Igen, sajnos ez az egyik negatívuma a sous-vide-nak, hogy hát kicsit lassú. Meg hát ugye a felszerelést is be kell szerezni, na de utána letörölgetem papírtörlővel, gyorsan lepirítom, majd nézzük meg milyen a végeredmény. Na és akkor elérkeztünk a végéhez. Én nagyon szorítok egyébként a száraz pásznak, mert hatalmas meglepetés volt. Megmondom őszintén, én azt se használtam soha csirkemellnél, más húsnál igen. A sous-vide-elás nekem a legalapabb módszer, ahogy én készítem el a csirkemellet. Nézzük. Igen, tehát sajnos láthattátok, hogy amilyen könnyen szedtem szét a húst, nem kellett pihentetni, nagyjából 1 vagy 2 perc volt a pirítása a csirkemellnek, ugyanakkor ez a legdrágább az összes közül, és ennél van a legtöbb meló is a csirkemellel. Ugyanakkor, hogyha azt nézzük, hogy melyik volt a mai nap a legjobb, akkor azt kell mondanom, hogy mit is tanultunk ma? Ha az abszolút tökéletes csirkemell a cél, akkor a sous-vide-ot tudom ajánlani. Hogyha valami egyszerűbb, de nem olyan tökéletes opciót választanátok, akkor vagy a szárazpácot, vagy a húspuhítót tudom ajánlani. Csak nézzétek meg, hogy papaint vagy bromelaint tartalmaz, mert akkor tényleg működik. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel, lájkoljátok a videót, osszátok meg és írjátok meg kommentben, hogy nektek melyik a kedvenc csirkemelles receptetek, illetve hogy ti hogy szoktátok elkészíteni. Jövő héten újabb videóval várlak titeket, remélem, hogy ma tanultatok valami újat, addig is sziasztok!